Sziasztok, én Norman, és itt vagyunk a lájkot.Változatos és csapatni fogjuk a DLC-t a játéknak, ugye? Van egy DLC-je. És ezt ugye végignyomjuk, ugye mondtam a végigjátszás végén. Hogy végigtoljuk. Lara, it is unfortunate that you have forced my hand in this matter, but so be it. As you know, your parents appointed me executor of the estate in the event of their absence. Since your mother disappeared, her death was never technically declared. And given the circumstances surrounding your father's death, it's no surprise that he never drafted a formal last will and testament to account for this circumstance. Unfortunately, you have no legal claims to the estate. I'm willing to negotiate a modest monthly stipend from your trust, but only if you leave the manor by week's end. Don't fight me on this, Lara. Your mother wouldn't want that. Sincerely, Atlas. There has to be a will or some kind of evidence of what happened to Mum in the manor, somewhere. Dad's safe. Na nyissuk ki a széfet. Oh shit. Needs a combination. It's got to be in Dad's papers somewhere. Maybe in the library. Aha, kell a combination hozzá. Lara, vedd már fel ezt a cuccot. Jó. My parents made a good team, challenging each other from the start. Nem ezt akartam kinyitni, de... Dad would have liked me to go to Oxford, but I insisted on... Jó. Mennyi cucc van itt, basszus? A picture with Dad and Anna. Jó, most vége? This is probably my grandfather Benjamin. Mindent fel lehet szedni szinte. Nyitjuk. One of Dad's jewelry. Hát egyenlőségben nincs a kombináció. Dad's map of the forgotten cities of northern Syria. He was closer than he knew to finding the prophet's tomb. Manuscript. Dad's book about immortality. Itt is van valami. I finally... It must have been hard for Mum to go against her family's wishes. I'm glad she did. The door to the library. Zárva. Locked. Ja, hogy ide kellett volna jönni. Dad's artifacts from the Nile Valley. I always loved looking at these. Ja, megmagyaráz. Dad became interested in... Most honnan szarba szerezem meg a kulcsot oda? Hogy bejussak. Ugye valószínűleg kell hozzá a kulcs. Hi, Dad. Mert ott van ugye bent a szép kombinációja. Hello there, Sir Lancelot. Don't worry, I won't be borrowing your sword this time. The Grand Hall. Always loved playing in here as a kid. This will be one of the first things to fix. Hát előbb nézegetünk itt fönt. A phoenix. El se tudom kinyitni, nagyon jó. Mit ér? Valami Meister Key-t írt. Lara, you know the West Wing is off limits. I'm sorry, Holtra éjjesz, basszus. We've been through this.
What are you doing sitting on the floor, Mistress Lara? Itt is van egy cuccos. Jézus, azért mennyi ilyen szar van itt. Ilyen felvető tárgy. Rengeteg. Looking at the compass, thinking. Zárva ez is, basszus. Ja. Lara. What about, if I may inquire? Just thinking about discovering faraway places. The author. About finding adventure. I'm sure you will, my lady. You've the soul of an explorer. But don't grow up too fast. Na, ezt ki tudtok nyitni. Got to remember to pack this for my next trip. Flashlight volt benne, ahonnan ki kell menjünk. Should be able to explore the dark now. Hát rohadtul nem. Hát akkor merre? Ha nem kell kimennünk. Továbbra is zárva van. Nyilván mondjuk. Hát meg volt egy kép, azt hagytok. My birthday crown. I was so proud of that thing. That's my handwriting. Várjunk, ezeket a tárgyakat hol tudom megnézegetni? Már lehet, hogy ott valami cuccom van rajta. Egy-két dolog. A picture with Dad and Anna. Never liked wearing dresses. Ja, azt megnéztük. My birthday crown. I was so proud of that thing. Ezen is van valami írás. Ja, de ugye ezt láttuk az előbb. Akkor mi van még itt? Dad's map of the forgotten cities of northern Syria. Hát szakára nézegetettem, az semmi fontos dolog nincs. Dad's book about immortality myths might be useful in my research. Azt már nem lehet kinyitni. Szóval az sokat nem érek. Liked me to go to Oxford, but I insisted on UCL. Yep. Got to remember to pack this for my next trip. Csak nem értem, ez minek kell. Várj. This is the map I made for my first expedition with Dad. It shows a path to the library through the servants' passage. Wait, I can get to the library through the old servants' corridor. Aha. Ó. Titkos ajtó. Akkor ezért kellett a flashlight.
titkos cucc miatt. The news has reached Mother. Falling apart. Maybe I should just let my uncle have this place. Akár majd ezt megnézzük. Majd bemegyünk ezen az ajtón, ha be tudunk. Hát nem tudunk, szóval megyünk akkor még lentebb. Ott valami szar, ezért valami kulcsot. De hogy hol találom meg a kulcsot a dolgokhoz, az piszak jó kérdés. De van egy esetésem, hogy nem nagyon kell majd lőni, ugye, mert fegyverünk nincs. Azt el kell tolni. Egy szót. Poor Winston. I remember being so angry. He was always King so to Queen patient one. with me. We're going to win this time, Winston. I would play chess with our old butler Winston on Shock. But you should know by now, winning isn't everything. Queen to King's Bishop 6. Check. Nem tudom ki. Easy for you to say. You always win. Knight takes queen. What I mean to say is try to enjoy the journey, Lara. Don't rush to Valamit victory. szerintem meg kell ahhoz találjak, hogy ki tudjam nyitni. Ja. Ezt is befele kell húzni. Mert itt tudok itt átjönni. Királyság. Gondolom majd itt lesz valami. Tudsz, ami kell. Indeed, Lara. Muster your courage, for this is the only path to the Library of Infinite Knowledge. Look there. See the string? An ancient Egyptian tripwire. The keepers of knowledge want none to disturb their treasures. We must tread carefully. Let me lead. I know how to spot all the traps. Na most I'm sure merre? you do, my darling. Lead on. De nézzünk szét erre előbb. My stuffed bear. I couldn't have a tomb. Köves cuccot találtunk. Majd van valami. One of the wire traps Winston made for my birthday expedition. Ez ami a szart csinálja. Water damage from the main hall Arra above. kell mennünk. De elnézzünk itt a másik irányba is. Hát itt semmi nincs. Akkor mehetünk arra, merre kellett. Hoppára, és itt van egy létra. Milyen rejtélyes kastély ez, hogy ma szar. Jesus. Plans for adding electricity to the manor. Dad used to say his granny hated all the bright lights. There's a missing page. A kettes hiányzott. Na, menjünk itt ki. Okay, Dad's ledger has to be in here somewhere. Hopefully it has the combination to the safe.
Majd meg kell keresnem a kombinációt valahol. Hát mindent megnézzünk, amit lehet. This music is familiar. It's beautiful. It appears so Reginald's helmet fell off. Or didn't I put it back? Hiányzik a zsakja a szobornak. Na ez amit lehet. Took quite a tumble off of this old thing when I was a girl. Still feel it in the shoulder from time to time. Aha, fel lehet menni majd, de előbb itt lent nézegetünk. For God's... Okay, got to find those objects to figure out the combination to the safe. There's something else here. Dad's lighter. I don't remember. Light her. Okay, should be able to light the fireplace now. Dad was looking for an elixir. Was it the elixir of life? I remember. No, let me see. This was always Na, itt megtaláltam abból, amit kellett. Are referencing the same source material. But where did I see this image? Dad, I think it's this one, in the chapter on Egyptian districts. Why, yes, I think you're right, Lara. I remember the page with the illustration of Ra. Itt is van valami. This picture was taken in the library. 1820 editions. 1820-as évekből. Ja, itt más nincs. My goodness, you've been paying attention, haven't you? This could be an important breakthrough. Does this mean One of Winston's notes. He always hid sweets for me to find. a research assistant? That and more, my darling girl. Takes me back. Those were good times. The best times. Ja, aha. Ezt kellett elhúzni. De csak azért kellett jönni. És hogy tolhatjuk vissza a helyére. Zsír. Blank, except for the image of a key. Ebből tudom, találtam mind a kettőt. It leads to the master key. We made it Nem with a tudom, hogy special kind of invisible ink. They could only be seen with the heat of a fire. Hát Istenem, zárva van. I think I stashed one of Winston's master keys in here when I was a kid. Fent valami nincs. Hogyan jelzi ezt a függönyt itt? This is my handiwork. Spent so many hours in here, reading, dreaming of my own adventures. Ha. Hát le van törve. Hát nem tudom, lehet én gondolkozok hülyén, de szerintem le kell égetni ezért azt a függönyt. I can see the map. Looks like the key is hidden under. X marks the spot, as they say. Oh! Itt egy cucc. The master key.
This should get me into the West Wing. Megtaláltunk egy kulcsot. Aha, ezzel már tudom nyitogatni az ajtókat. Fasza, nagyon fasza. Ugye itt volt fent egy ajtó, amit ki lehetett nyitni, de ugye nem volt kulcsom hozzá. Nézzük ezt, ki tudom már nyitni? Ki hát? The pharaoh's crown from my birth. Király. Nyissuk ezt is. Okay, Dad's clues mention Mum's paintings and their anniversary. Így jutottam ki ide. Maybe I can find some answers in the West Wing. Ez fasza. Hogy itt voltak errefele ilyen ládák, amiket nem tudtam kinyitni, mert ugye nem volt hozzá kulcsom. Nem sok volt, vagy egy-kettő, azt hiszem. Was Mum's room in here? Just stay out of there, darling. Azokat meg Dad kéne was nézni. always so protective of the West Wing. Itt van egy. The Croft family crest. Egy pajzs. Na, ezt majdnem itt hagytam. Ilyen szempontból jó, hogy visszajöttem. Hey, Joan. Hát kimenni nem is lehet. Az oké, hogy most ezt begyújtottam, de az... valami ezt kelleni fog, vagy egyáltalán nem? Ez itt a jó kérdés. Szerintem ide nem kell már mást semmi se csinálni. Szóval jöttünk vissza. Itt is egy cucc. Lara. De nincs maga kódja. Ja. Need to search the rest of the manor for the clues to the combination. Még itt keresgélnem kell. Szerintem valahogy oda kéne feljutnom. Van egy olyan tippem. Csak azt nem tudom, hogy hogyan. Vagy innen föntről. Hát nem nagyon fogta meg.
Jöjjünk fel ide. Még esetleg valami olyan ötletem van, hogy ugye lehet azok a cuccok kellenek valamire. Bár mondjuk erre nem is voltam. Ki lehet nyitni majd azt is. De előbb itt nézzünk szét. Én majd keresgettem, hogy mit kell csinálni, hogy közben erre ki kell jönni. Hát sehol semmi. Hát az elejétől is csak díszott. Akkor így mehetünk a másik nagy ajtó fele. Vagy a más irány nincs. Csak ez. Na ezt használom, most ezt kötetett alulra. És itt. Mondom, van egy olyan sajnos gyanom, hogy kimenni nem lehet. Hát lesz egy ajtó. De bárnézzünk, hogy mi vagy a sarokban itt van-e valamilyen ajtószerű valami. Semmi. Akkor arra az ajtó fele kell menjünk. Itt be. Jesus. Hát ez nyilván a paráztatás miatt volt ez a kis villámcsapás. My lord, we all... Mum's atelier. Dad sealed it soon after she died. Semmi nincsen. Nem begyújtani? Nem, olyan be van olva. Akkor nyilván nem lehet. Van egy olyan sejtésem, hogy erre lesz a kombináció. Ugye másfele, ahol lehet. I believe it. Itt megvan. After everything Atlas has done, how could you tell him about the expedition? I think this was Dad's pocket watch. Looks like... It's just all been too much. I needed to talk to someone. He's still my brother. This is Dad. Szobor. My mother's part. Mum, on her wedding day, she was so beautiful. Their anniversary was in October. Which day? I can't believe I don't know this. There's got to be another clue somewhere. I remember this. Dad gave it to Mum on her birthday. October 13th. Pretty sure my parents were married in October. I think it was close to her birthday. Aha, és itt is van valami. Dad may have discovered the secret to immortality without even Itt az ágyon is. Mum's wedding ring. I always wondered what happened to Egy it. gyűrű. The inscription is faded.
még itt is van. Ki lehet nyitni. Amelia. At least that old thing still works. I don't trust him. You don't have to, Richard, but please, trust Ennyi? me. Ennyi cucc, sehol máshol semmi több. Ezt is kéne mitagatni ezeket. Itt is van ilyen cuccos. Az a baj, itt másfele nincs ajtó. Vagy tudsz, hogy ilyenek, csak ott. Itt bent lehet valami. De hol? I'm sorry, my dear, but I know him. He'll take it to the papers. The investors will pull out. Hát jobbra ott ugye van az az ajtó. És ugye ott nem lehet oda bejutni sehogy. Mert ugye a dobozokkal el van taszítva a cuccos. Álljunk benne még egyszer. Itt volt lent ugye egy ajtó, ahol nem tudtunk szintén bejutni. Ez itt. De most már ide is van kulcsunk. Ez... Hol a szarba vagyunk? Mert ez kivezetett valahova. Ja, itt a lentihez. Ne jöjjünk vissza. I know, Winston. I just want... Oh no! I didn't even see that! Ezen mindig nincs meg a cucc. You should also know by now, I'm not to be trifled with on this board, young lady. Mate. Oh, I am going to win. Someday. Nézzünk ide be. Hopp, itt van valami. Ja, azt csak el lehetett húzni. Dad loved a good bottle of wine. Hát ez mondjuk, hogy ezzel sokat nem nagyon értem, hogy megtaláltam.
Lehet itt lent kéne szétnézegetnem jobban. Mert benne van a pakliba, hogy van, amit itt felejtettem. Aha, például ezt a ládát. Ja nem, azt nem lehet kinyitni. Szóval arról ne is álmodozzak. Se tudom, így. This bust of Anubis was from Dad's Egyptian cult. Itt is csak egy ilyen tudsz van. Hú, de nagy rejtélyes szar ez, hallod. Ja, ugye erre voltunk. Nézzük meg a cuccokat. The Pharaoh's crown from my birthday treasure hunt. How old? Ezeket segített vagy csinálni? Semmire nem jó. Dad gave it to Mom. Már még nagyon nem itt kéne keresgélnem, hanem ott lent. Ja, nem mondjuk benne van a pakliba, hogy az is csak azért jelzetlen. Ugye a széfet, hogy azt kéne megcsinálni. Tényleg nézzük meg a széfet, fel tudom nyitni. Bár nem igen hiszem, de egy próbát megér. Nope. Need to search the rest of the manor for the clues to the combination. Mondom, nekem továbbra is valami olyan sejtésem van, hogy lehet itt fent van a megoldás, csak valamiért nem lehet oda följutni.
Gyakorlatilag minden szartát néztem itt, de sehol semmi. Én keresem, mit kell? Csak nem találom. Az már más dolog. De az is fura volt, hogy fent ugye ide felmentem, és ott ugye nem volt semmi. Gondolom mondjuk azt a vihar lökte be azt a fadarabot ott. Hoppá, egy ajtó. Untouched for years, exactly as she left it. És megint kéten szart kell keresni. És magadok csak egy lesz meg. I don't have any memory of this. I wish I could. Itt is van egy Mom with kép. me as a baby. I've never. Mum's paintings. Which one was Dad's favorite? Az anyja festett. I returned home this. Okay, back to the study to open that safe. Megvan a széfnek a cucca. You've almost got it, darling. Here, let me show you. Like this, see? Well done, Laura. Well done. I wonder how my life would have been different had she lived. Nem lehet zongorázni? Nem. Amikor kérdem is, hogy miért akarok zongorázni, de... más kérdés. Itt van egy létre fölfele. Van itt egy láda is. This was for a show in London of Mum's work. What I wouldn't give to see this today. It says here. I'm glad I still have so much of Mum's work. Akkor most menjek vissza, ahol a safe volt. Hát, hogy ez erre van. Mert elvileg megvan a kombináció, ha jól értettem. Dad, what do you keep in there? Nothing too important, Lara. Estate business and such. If it's not important, then why bother putting it in a safe? I should know better than to try and pull one over on you.
There is No, something. that didn't work. Honnan a The answer has to be in the francból clues. tudjam, hogy mi az a retkes kód? I returned home this afternoon to collect the last of my paintings. I suppose I should say For God's sake, memorize the combination. I believe it took this trip to push De jó, me most ezt over nekem the kéne edge. kitalálni. I've been able to see Richard in his element, seeing him at his best. Well, let's hope you came through for me, Dad. Ó, ne szapas már. Volt egyszer egy 1820-as képen. Neked nem jó. That's not it. No, Mi that lehet a didn't kód? work. The answer has to be in the clues. Mi lehet a rohadt kód? I returned home this afternoon to collect the last of my paintings. I suppose I should say I returned to my family's home. For God's sake, memorize the combination, you fool. Lara's expedition treasure. My favorite... Hát gőzöm nincs, hogy mi lehet a hülye kód. I believe it took this trip to push me over the edge. I've been able to see Richard in his element, seeing him at his best and his worst. I've experienced the purity and chaos of his passion, and I came to realize I want his passion in my life every day. So it's done. Richard wanted to wait another 4 days until my birthday, but I wouldn't have it. Once I make a decision, I prefer to get on with it. So we found a small chapel in Luxor that was just... Akadjuk ezt egy-kettőt át, ha segít valamit. For God's sake, memorize the combination, you fool. Lara's expedition treasure. My favorite painting by Amelia. The day of our wedding anniversary. I believe it took this trip to push me over the edge. I've been able to see Richard in his element, seeing him at his best and his worst. I've experienced the purity and chaos of his passion, and I came to realize I want his passion in my life every day. So it's done. Richard wanted to wait another 4 days until my birthday, but I wouldn't have it. Once I make a decision, I prefer to get on with it. So we found a small chapel in Luxor that was just right. And with Roth and the others at our side, we married as the sun set over this remarkable land. Mother will never forgive me. Atlas will forever resent me. But I don't care anymore. I'm free of de Mornay obligations, free to pursue my own passions and live my life surrounded by those who will encourage and challenge me. I'm excited for the future, whatever it may bring. Tomorrow, Richard and I return home to London as the Crofts, forging our path together. I returned home this afternoon to collect the last of my paintings. I suppose I should say I returned to my family's home. Atlas was there, in one of his foul moods, and even as he dripped venom for Richard with his cruel barbs, I could only laugh. To think that I once listened to my bitter brother in matters of my own happiness. My dismissal only served to infuriate him more. I left him there in Father's study, muttering to himself. On the drive back, as Winston took a longer route through the country, I looked through my paintings, Richard's favourite one among them.
A simple abstract with blocks of red. I smiled, thinking about giving it to him. I was happy, and I was going home. Na, nagyjából sejtem, hogy mi lehet. Okay, found all the clues. Let's see if I can figure this out. No, that's not it. No, that didn't work. The answer has to be in the clues. That one. Ja. Megvan. It makes me happy to know that Dad kept it safe. No, that's not what I'm looking for. I am numb. Dad, what did you do? Ó, mennyi cucc van bent. Dad's sequel to his first book on immortality. He never got a chance to publish it. Handwritten. This is the only copy. Damn, this isn't it either. I was certain there had to be a will in here. Wait, what's that? Ugye amúgy ez a sztori, hogy ezt nem mondtam még. Ugye ez akkor játszódik, amikor Lara a Szíriából ugye visszajön. Ugye amikor ellopják itt a cuccot a bent, na ugye ez a sztori DLC, akkor játszódik. De most merre megyünk? Az jó. Nem jelent semmit, hogy merre kéne menni. Hogy várjunk? Nem hiszem, hogy itt lenne valami titkos ajtó, vagy ilyenek. Most se jelzi. Ezeket tovább sem tudom kinyitni. Dad's lighter. I don't remember him ever using it though. The Croft family crest and initials PC. I wonder if this... Az lehet, hogy jó lesz, majd te tudjuk, hogy mi van. Valami cuccot nem találtam meg, amúgy azért nem tudom kinyitni. Mert valami még kellene. Merre kellene most mennünk? Azok, hogy megvan a cucc, hogy ilyenek, de... Nem hiszem, hogy ki kéne jönni. Nem. Ugye olyan ajtók nem voltak, amiket nem nyitottam ki. Szerintem.
Összejön, nézegetünk itt hát, ha... Egyszerűen nem jelzi sehol, hogy hova kéne menni. Vagy ezzel valami újabb, titkos ajtót kellene felfedeznem? Mert benne van a pakliban az is. Várjunk egy pillanatot. I returned home this... For God's sake, memorize the combination. De azt faszom, most honnan tudja, mi volt a széfbe? Erre sem jó. Ugye azt meggyújtottam. Ezt átsértem vele. Itt se semmi. Még az volt az egyen ötletem, hogy itt erre. De hát... Arra sem lehet menni. Itt meg ugye nincsen semmi. Then go, without me, tonight. I will take care of Atlas, and then meet you in Tibet next week. I was so young, but I still remember that terrible argument. It wasn't always an easy road for my parents. Erre kellett volna jönni.
hiszem. Itt sincs sehol semmilyen titkos cuccos. Akkor beszaladtam, hogy 600-szor az egész házad, de hát sehol semmi. Megnézem, hogy mi van itt. Ó, ne szopass már! Bezártam magam! Hogy a szarba lehetett ezt megcsinálni? Jesus. The Pharaoh's crown from my... I remember this. This is the map I made. I can see the map. Looks like the key is hidden under a trunk.
Blank, except for the image of a key. A picture with Dad and Anna. I would play chess with our old butler Winston on this board. Never could beat him. I always... One of the wire traps Winston made for my birthday expedition. I don't have any memory of this. Meg kéne találni azokat a papírokat, amik benn voltak a széfbe. Mum's wedding ring. I always wondered. Csak hogy azok hol vannak. This belongs. Dad's lighter. This picture was taken. I return. Forgot. Nem hiszem, hogy ezek azok. Lara, I've reviewed the report. Lara. Ezek sem szerintem. Nézzük itt. Hey. Well, hello there, Sir Lancelot. Don't worry, I won't be boring your sword. It appears so. Ezekkel kellene valamit kezdeni. This music is familiar. It's beautiful. Mindegy, akkor nézzük tovább a papírokat. It appears so. I return. I believe. Mi ezek azok a cuccok, amiket a széfhez kellett tenni? Nekem azt kellene, hogy a széfben volt. De hát már rá tudja, mi volt a széfbe. Well, I returned home this afternoon to collect the last of my paintings. I suppose I should say I returned to my family's home. Atlas was there, in one of his foul moods, and even as he dripped venom for Richard with his cruel barbs, I could only laugh. To think that I once listened to my bitter brother in matters of my own
blank page. A blank page. Na, akkor indult a keresés. Mert ugye ezt szerintem nem találtam meg még pár cuccot ahhoz. Ami ugye kell. Szóval nagyon fantasztikus kereshetünk megint. Az a fura pedig, hogy kinyitottam szinte mindent, meg ilyenek, és így sincs meg szinte a lényeg. Meg érzem így, hogy hol keressem a cuccokat. De hogy itt sincs sehol semmi. Elfelogolj mellare. Hát nézgetjük is.
Well, hello there, Sir Lancelot. Don't worry, I won't be boring your sword this time. It appears Sir Reginald's helmet fell off. Or didn't I put it back properly? I returned home this afternoon to collect the last of my paintings. I suppose I should say I returned to my family's home. Atlas was there, in one of his foul moods, and even as he dripped venom for Richard with his cruel barbs, I could only laugh. To think that I once listened to my bitter brother in matters of my own happiness. My dismissal only served to infuriate him more. I left him there in Father's study, muttering to himself. On the drive back, as Winston took a longer route through the country, I looked through my paintings, Richard's favourite one among them, a simple abstract with blocks of red. I smiled, thinking about giving it to him. I was happy, and I was going home. For God's sake, memorize the combination, you fool. Lara's expedition treasure, my favorite painting... Hát fogalmam sincs. Mi, hogy merre? What? A hidden message. Ó! De rohadjon meg, nem jelezte eddig? Most erre? Ha. Jó, fölöjövök. És itt ide be. De álljunk, hát ezt nézzük meg a cuccost. A hidden message. What are these strange marks? They have to be some kind of clue. Aha. Ezt jelzi itt. Ó, hogy basszam meg a kombinációját. Na, nézzük el azt a papírt. A hidden message. Most erre kellene kitalálnom, hogy mi a kód. A blank page. A hidden message.
Próbáljunk valamit. No, that's not it. Nem jó. Egy, négy, kettő, jó. Damn, locked in. Nice. Did Dad build all of this just to keep his research safe? Jesus. Egy újabb hely. You brought her home. She's here, somewhere. Richard. Dad's collected knowledge. There must be so many secrets. This was Szobor. There's an inscription. This, our past to the north. Could there be something else beneath the manor? My love. Mum faced death alone. She was so brave. The missing page from the... Kellene hozzá az a szar, hogy át tudjam ütni. Might be able to use this Jesus, to hát access az... other... El se hiszem. Fasza? Aha, itt jutottam ki ide. Na most már ki tudom jutni az ilyeneket. Hi, Dad. So I... A többi az hol is volt? Visszajönk erre. Már rövidebb, szerintem. Ugye voltak még ilyen kinyithatós cuccok, csak ugye nem voltnak hozzá a szár. Did this open the secret door from the inside? Hope I'm not trapped in here. De várjunk be. Lezárult az ajtó? Ó, hogy... Akkor ide nem tudunk már máshogy bejönni. Dad's Tibetans. Ez majdnem itt maradt. Mondom, az a fura, hogy ha én nézek ezzel a szarlátást, akkor nem lát meg mindent. Legalábbis nem jelzi úgy. Na itt akkor vissza kell mennünk oda, ahol voltunk. Hát arra nem tudunk eljutni.
hiszek. Ezt a pasma. Abba volt cucc. Lord Croft is resolved. Hát nem sokkal vagyunk előrébb. Viszont nem tudom, hogy ilyen kiüthető fal az lenne még valahol. Majd ez a szar most már megvan. Is to the south, our past is to the north. És ide be. Sejtettem, hogy ide is kell majd jönni. 100%-on vagyunk, 91. Hát ugye ez inkább ilyen érdekes DLC, mint ugye akciódús. De én szerintem nem olyan rossz ez sem. My God, can it be? Dad, you did bring her home. Még mellett oda megyünk, szétnézünk, hogy van-e valami, de ahogy látom, nincs semmi. My dearest Lara, it is difficult to write this, knowing these may only ever be words on a page to you. I wonder if you will remember my voice. Will you remember the way we used to play and laugh? Will you remember me comforting you when you were sad? Know that I'm still with you, Lara. My energy, my love. It's within you. It always will be. Use that energy to pursue your passions in life. Never let others determine your journey. You become who you are through your choices, through the love you give and the promises you keep. I hope you are happy, that you are loved and successful in whatever it is you choose to do. I am proud of you, my darling. Remember me. Az anyja sírja lenne. Your mother. Hát ez véget ért. Remélem élvezhető volt. Legalábbis én élveztem ezt a kis érdekes DLC-t. What's this? A letter. Akkor nincs még vége ezek szerint. I've been so focused on defying my uncle, for fighting to keep his hands off this manor, that I never realized how much this place actually means to me. But since I've been here, I can feel the presence of my mother and father.
I sense the entire history of my family and the deep roots we have in this place. I want to honor my parents. I want to honor all of my ancestors. The Croft family may be all but destroyed, but I will make our name and our home great again. Most készen vagyunk, vagy nem? Ezt azért jól lenne tudni. De hát szerintem kész van. Csak ugye azért ér 94%-ot, mert ugye nem szereztem meg minden dokumentumot, meg ilyen szarságokat, ugye? Na hát akkor remélem élvezhető volt ez a stream, hogyha így van, akkor csapassatok egy lájkot, iratkozzatok fel, vagy kövessetek egy Twitchen. Facebook oldalom GTL korú minden elérhetőség ott lesz lent a leírásban. Legközelebb jövök vissza. Sziasztok!